Kezdem előről. A szoba nem túl nagy, ne ijedjetek meg. Én megijedtem, mikor először láttam. Jé, itt megyünk. Franc tudja, hol vagyunk. Az ott Anna része. Igen, az ott a bejárati ajtó, ott a fürdő. Ez az én ágyacskám, mint látszik laptopocskámmal. És alattam van Móni része. Hát igen, ennyi. Igen, ezen nincs mit szépíteni, tök vicces, poén, meg minden. A fürdő, hát megmutatom. Jaj, Istenem, le kell szállnom. Ez még hozzá kell szokni, hogy kibaszott fáradt lábbal, épp zsonglőrködök lefelé. Hoppá, szóval. Nézzük csak, és voilà a fürdő, ugyanilyen van, hozzátenném a vendégeknek is, tehát amit majd valamikor tudtok olvasni a blogomba, ezt takarítom ott náluk is. Ez így ennyi. És akkor az a zuhanyzókabin, amit így erre el kell húzni, és hát ide zuhanyzol bele. Mondjuk a vendégek szobája nem is nagyobb, azt nézem. Talán egy picivel, minimálisan, mondjuk ott nincs emeletes ágy. Ja, így néz ki az én emeletes ágyam. Wow! És éppen hajókázunk, sodródom az árral, így is fogalmazhatnék. Mit mondjak? Megmutatom kicsit a kinti részt is, ami a mi részünk. Hopp! A cuccaim. Csak pár el kell férni. És akkor ez itt az alaksor, ahol mi vagyunk. Arra található fent a konyha. Jaj. Na hát ez nagyon érdekes volt és nagyon szép, úgyhogy ezzel a gyönyörű bemutatással most búcsúzom is, majd ha lesz valami érdekes, akkor jövök. Ciao.